Ezek a felvételek tavaly júliusban egy esőzést követően készültek. A Molyhos-Törtyhöz vezető utat rongálta meg a hegyről lezúduló eső. Az út szegélyét fél kilométeren keresztül görgette a víz, és tette szinte járhatatlanná. Az én területemben, amelyeken dolgozok fent, ott 80 millimétert mértem. Itt pontosan nem tudom, hogy ezen a szakaszon mennyi volt, de nyilván itt áramlott le a csapadék közel 20 perc leforgása alatt. Sajnos látjuk az eredményét. Az önkormányzat azonnal pályázatot nyújtott be a Viszmajor keretre. Az Európai Évfájad díj és a megyei Évfájad díj várományosához vezető út jó minősége fontos turisztikai szempontból. Arról nem is beszélve, hogy 30 szőlős gazda ezen az úton tudja csak megközelíteni a birtokát. Hát az élet kényszerítette ki az útnak a felújítását, hiszen tavaly egy villám eső következtében igen komoly károkat szenvedett a Molyhos-Törtyhöz út. A nagy mennyiségű csapadék megbontotta a pályaszerkezetet, és hát, mint az korábban tudósításban is látták a bátaszékiek, igen komoly mennyiségű építőanyagot vitt le a dombnak az aljára. Akkor a város úgy döntött, hogy egy Viszmajor pályázatot kíván benyújtani, mely elbírálásra került, és pozitívan került elbírálásra. Mintegy 9,6 millió forint támogatásban részesült a város az útnak a helyreállítása érdekében. Döntöttünk is arról, hogy ezt amilyen gyorsan csak lehet el kell végezni, és ez a 9,6 millió forinthoz egy 4 millió forint önkormányzati önerőt is biztosítottunk. Fontos az út két szempontból is ennek a helyreállítása, egyrészt ugye hát a Molyhos-Törtyh megközelítését szolgálja, másrészt egy nagyon fontos mezőgazdasági betakarítási útvonalon van, és hát igyekszünk, és a kivitelező is erre tett ígéretet, hogy a munka megkezdése előtt lehetőség szerint a munkálatok be is fognak fejeződni, hogy zavartalanul lehessen a mezőgazdasági terményeket elszállítani a termőterületre. A szüret egy fontos feladat a termelők életében. Igyekszünk, hogy itt lehetőség szerint szeptember közepére már zavartalan közlekedési feltételeket tudjunk biztosítani. Könyves Krisztián, a kivitelező vezetője azt mondta, az utolsó pillanatban voltak, mielőtt az őszi esőzések újabb, a mostaninál komolyabb károkat okozhatnának. A probléma igen jelentős volt, de nagyjából ezt mutatta a kép, tehát amire számítottunk, az lett a valós probléma is. Durván 420 méter hosszban a teljes pályaszél károsodott, teljes szerkezetében, ezért vált szükséges a teljes hosszban a teljes pályaszerkezet elbontása. Végig új vízelvezető szegély építése készült, illetve fog készülni. A kivitelezést próbáljuk meg úgy ütemezni, hogy a mezőgazdasági forgalmat a lehető legkevésbé akadályozzuk, és terveink szerint szeptember közepére be is fejezzük ezt. Hát a károsodás tovább folytatódott volna, és a meglévő pályaszerkezetek is a következő csapadékok alatt károsodhattak volna. Mindenképpen muszáj volt ehhez a beavatkozás. Ez azért így, hogy beszakadt volna az út? Előfordulhatott volna, igen, egy komolyabb alámosást követően lokálisan beszakadások keletkezése. Ez egy vízlevezető terület, magát a vízlevezetést az út szolgálja, és amikor ennek a széle nincsen megfelelően kialakítva, akkor könnyedén előfordulhat nagyobb csapadékoknál ilyen jelentős alámosás. Az út építésével párhuzamosan az alsó szakaszon a vízelvezető árkokat is rendbetetette a város. Amellett, hogy ugye ezen a fenti szakaszon elvégezzük itt az útpályának a szélesítését, a tavasz folyamán már a vasúti töltéstől, vagy a vasúti hídtól a város irányába első részen is végeztünk saját forrásból karbantartási feladatokat, hiszen kitakarítottuk azt a vízelvezető, szilárdburkolatú vízelvezető árkot, ami gyakorlatilag lefelé egy gyorsabb lefolyás biztosít a csapadék számára, illetve a befogadó árokig a már időközben feltöltődött földárkot is megástuk és elvezettük odáig. Így biztosítjuk, hogy a hegyről levezető vagy lefolyó csapadék az minél gyorsabban tudjon eljutni a befogadó irányába, és mint ahogy említettem, ez saját forrásból mintegy 900 000 forint költségen valósítottuk meg már a tavasz folyamán. A fönti szakaszon ezzel a megoldással, amit most kitaláltunk, hiszen ez egy betongerendás, kiemelt szegélyes megoldás, egy irányított vízlevezetés fog történni, ami úgy gondolom, hogy betölti majd azt a funkciót, ami fontos és megakadályozza az alámosást is. A lenti szakaszon, a kritikus részen ott szilárd burkolatú árok van, lefelé pedig egy szikkasztó földárok egészen a befogadóig. Ez úgy gondolom, hogy egy rendszeres karbantartása megoldja majd a hegyről lefolyó csapadék vízelvezetését.